Sziasztok! Én most nagyon kis mókás videót csinálok, a címe Dobd és kapd el, mert ugyanis mandarint meg fogom pucolni, föl kell dobnom, és el kell kapnom a számmal, és meg is kell állnom, és azért az a neve, hogy Dobd el és kapd el. Igen, és holnap is egy videót fogok felrakni, de azt szilveszteri lesz, mert holnap szilveszter, és az unokatesommal, meg a tesommal fogok csinálni. Igen, most megpucolom, és mehet a munka. Ja, és ami leesik a földre, azt persze nem fogom megenni, mert nem eszek a földről. Itt van. És most csak ezt az egyet eszem meg, mert nem tudom. Most csak egyet akarok, úgy fér bele a videóba. Na szóval. Ezt szétszedem, és meg is számolom, mennyi lesz belőle. Ahogy. 7 darab van. Kezdjük a legkisebbel. Lehet, hogy nem látszom, hogy lehet, nem fog látszani, amikor elkapom, de megnézem most. Látszok-e? Bocsi. Igen. Valószínűleg látszani fogok. Remélem. Maxim leszek. Jöjjön az első legkisebb. Bement. Második. Hú. Oh. Jó, de ide esett. Ó, ez leesett a földre. Majd felszedem. Harmadik jön. 3-ból 1. 2-ből 1. 3-ból 2. Azt hiszem 4-ből 3. Nem esett le. 5-ből 4. Vagy nem? Rosszul számoltam? Mi? Nem. Igen, 5-ből 4. Jó, nem esett le. Van. 6-ból 5. Ja, igen. 6-ból 5. Hol van? Jaj, ráesettem a ülőkére. Meg is van, csak ott is van egy ülőke, és ráesett. Na igen. Addig, bocs az a nér, csak bömböltetik. Eddig 6-ból, nem is tudom, 5. Igen, 5. Utolsó. Az az orrom volt.